Jó. Sima bal is utána jön a jobbos terelő, egyedikes. A Póznánál jobbos terelő, egyedikes. Kimegyünk úgy. Pici jobb. Ott a pici jobb, és utána a végén kicsi jobb 2, rajta hosszú bal 2. Kicsi jobb 2, rajta hosszú bal 2. Itt a hosszú bal 2. Utána nagy bal, a vége nagy jobb 2. Nagy bal, vége nagy jobb 2. Valami nem jó bal. Dobálja nagyon rángat meg minden. Fönt a hosszú jobb 3, vége fék és bal 2, visszafordít. Hosszú jobb 3, vége fék és bal 2, visszafordít. Bal 2 visszafordít. Így. Kicsi sima jobb. Sima bal. És a bukkolnak kicsi sima jobb. Bukkolnak kicsi sima jobb. Utána bal 4 tempó. Utána jobb 4 tempó. Itt a bal 4 tempó. Utána jobb 4 tempó. Buktetőn a fék és lassító. Buktetőn a fék és lassító. Mi van? Defekt? Nem. Így csúszik, ne? Igen. Jó. Jobb 2. Vége tempó. Át a kicsi balba. Vége tempó. Át a kicsi balba. És balban a fék. Alja nagy jobb 2 visszafordít. Alja nagy jobb 2 visszafordít. Át a nagy bal 2 tempóba. Nagy bal 2 tempó. És bal 2 visszafordít. De egész csillapító nem jó, az meg! Ha persze. Így vissza, utána jobb 2 visszafordít. Jobb 2 visszafordít. Oké. Fönt a jobb 32. Jobb 32. Vége bal 2 visszafordít. Ott a bal 2 visszafordít. Bal 2 visszafordít úgy. Kicsi jobb. Kicsi bal. Ott a kicsi bal. Utána bal 4 tempó. Bal 4 tempó. Bukton át. Utána bal 4 közepes fék és lassító. Bal 4 közepes fék és lassító. Most tudtál fel a egész csillapító! Érzem. Főleg a balosokba. Ja! A vége bal 4 tempó. Itt a bal 4 tempó. Utána bal 4-ben a fék és lassító. Bal 4-ben a fék és lassító. És jön a nagyon-nagyon hosszú jobb 3 kavicsos. Szalag végig. Ez nagyon-nagyon hosszú jobb 3 kavicsos. Maradjunk az úton. A vége majd szigorú lesz, a vége szigorodik. És a végét majd tőre veszed, de csak a végét majd tőre. Tőre, így. Úton is lenges jó! Bal 2, az alja a tábla mögé egyedikes. Tábla mögé egyedikes, balos. Jó. Sima bal. Sima bal így. És megpattogásban a lassító. Figyelsz a féktávra. Megpattog, hogy bazdeg elgyorsítok! Nagyobb 3 tempó kavicsos. Nagyobb 3 tempó kavicsos. Maradjunk az úton, úgy. Nem bírok, bazdeg, hát a lengés csillapító nem tart! Jó van, és ott lesz a lassító. Hát az meg ez semmit nem fognak, már semmi. Sima jobb. Itt a sima jobb. Utána kicsi sima bal lesz. Kicsi sima bal, vége fék és jobb 4, kicsi. Kicsi jobb 4. Utána végén a sima bal. Sima bal. És a jobb körésben lesz a fék. Ott a jobb körésben a fék, és hosszú bal 3, a végén lesz a cél. Hosszú bal 3. Toljuk a célig. Hajlásunk a végen lesz a cél. Nyomjuk, oké, nem vagyunk, végez. Kész, hát ez a lengés csillapító semmi. Hú, hát majd lezessünk az útróba. Hát ez a lengés csillapító semmi.
Sehol. Nézd innen. Majd mindjárt.